Én a konyha főzök. Közben mosok, takarítok, segítek a szobákba. Vacsorát mi szolgáljuk fel neki. A reggelinél ott vagyunk. A szobájába jövünk takarítani. Ez az ő szobája. Itt állunk a szobája előtt. Bent van a fürdőszoba. Ez az ő ágya. Ezen a felén szokott aludni. Ide ki vannak rakva a családi képek. Mindig itt van az éjjeli szekrény. Itt bent van a fürdőszoba. Itt van a gardrób. Ott van az íróasztala. Ezek a fotelok, ide ki szokott ülni. Tanítottam, tud már köszönni magyarul. Jó reggelt kívánok. Jó éjszakát. Minden este elköszön az ebédlőből, mikor megy el, a konyhába beköszön. Ezeket már tudja. Jó napot kívánok! Kimegy ide az oldalba, szereti a vadvirágokat, és az délutánunkként itt hátul a sarokban van egy asztal és egy pad, oda leül, ott festeget, el szokott menni Viszkribe látogatóba, Miklósvárra, de nagyobb részét itt tölti. Mi nagyot nem tudunk előre, van menü, de azt akkor, amikor jönnek, akkor hozza az övé a séf, és akkor itt aztán a menedzser itt van, és azzal egyeztetünk, hogy mikor, melyik napra mit főzzünk. Ők válasszák ki az ételeket. Reggel jól fix, 9-kor jön reggelizni, ott kint szokott lenni a reggeli kemencénél, és akkor reggeliznek 10 óráig, elmennek, sétálnak, délután visszajönnek, van az 5 órás tea, azt mindig ugyanott tartsák, és akkor este 9 órakor szokott lenni a vacsora bent az ebédlőbe. Aztán, hogy napjában hol mennek, azt a gróf úrékkal együtt szervezik le, hogy milyen programok vannak neki. Ragaszkodik a hagyományokhoz, itt természetes minden, ahogy régen volt, még nagyjából úgy vannak, kicsi kaszával kaszálnak az emberek a mezőn, volt egy kaszálóverseny, amin ő részt vett, vagy 4 csoport volt hivatalos. Itt hátul a kárba kipróbálta ő is a kicsi kaszával, megmutatták, hogy hogy kell kaszálni. És szereti ezeket a régi dolgokat, itt lassan, hogy még minden úgy van. Természetes. Jónak tartom, mert ennek a falunak addig semmi hírneve nem volt. Azután lett, ahogy a herceg úr idejött, házat vett, munkahelyet adott nekünk is. És most már, hogy király lesz, mindenki érdeklődik, hogy van-e eladóház, van-e eladótelek, mindenki erre akar jönni. Így egy kicsit felfigyel a világra.